Sziasztok! Sziasztok! Újra itt, újra Csabival, ezúttal egy kicsit kisebb készlettel, kicsit gyerekbarátabb készlettel, aminek a felnőttek is ugyanúgy tudnak örülni. Így van. Én nagyon örülök neki, hogy végre kicsit több kada készlet is van, ugyanis az egyik legminőségibb gyártó az alternatív piacon, és látjátok, hogy itt előttünk bizony egy kada Optimus robot van, és mivel ki van írva rá, hogy Optimus, a kada általában licenszelt termékekkel dolgozik, ezért gondolom, hogy ez is nagy valószínűséggel licenszelt lehet. Nem egy olyan hatalmas doboz, de mit is látunk itt rajta? Márkajelzést, Just Move It, felirat Optimus robot, 6 év feletti állott C52019W, a termékkódja, a kadának ilyen csodálatos termékkódjai vannak, 251 darabból áll, pullback funkciós, tehát elvileg hátra húzható. Igen, mutatja is az ábra, hogy átalakult verzióban is működik. Igen. Hát kicsit fura, mert ugye az átalakított verziónál is ugyanúgy a 4 keréken van Optimusnak a felső teste, úgymond. Oldalt látunk egy 1-1 méretarányt. A kerekekből tetején látszik, hogy 2 az 1-bennek írja, és igen. Azt itt beszélgettük előtte, jó kérdés, hogy ez vajon átalakul ténylegesen? Tehát, hogy átalakítható mondjuk a kamionból Optimusszá, vagy a külön a kettőt össze kell rakni. Ez majd lehet, hogy ha kibontjuk, akkor látszódni fog. Méretet egyébként nem látunk rajta. De egyébként az elején meg átul is majdnem ugyanúgy néz ki. De kerékből ítélve annyira nem olyan nagyon kicsi, ahhoz képest, hogy 251 darab. Igen, tehát hogy azért ez a kerékméret az azért egy egész kellemes. Tehát vagy majdnem 4-szer olyan magas. És a kamion. Úgyhogy nézzük be, hogy mi van a dobozban. Most mondd ki te. Köszönöm. Azért ne csak én csináljam, hogyha már nézzük, hogy mi van benne. Hopp, szerintem ez lesz a az lesz igen, a jobbek modul. Kada. Na. Bele van vésve, tehát ez kada saját gyártmány. Hát igen, az úgy maradhat is így oldal. Itt látunk még. Szélvédő külön csomagolva. Igen, a kadánál jellemző, hogy minden egyes átlátszó ilyen idézőjelesen üveg funkciójú elemet, ezt külön csomagolnak. A 4 kerék, azok nincsenek. Van. Igen. Számozatlan, de ekkora készleteknél nem szokott számozva lenni. És ahogy néztem, itt kada feliratosak a... Bizony, a kada az saját. Az alkatrészeknek a nagy részét saját maga gyártja. Tehát van olyan, amit egyéb gyártókkal, de a nagy részét az saját maga gyártja. A kicsi egyes szalapon is ott van. Ott van a kada. És akkor nézzük meg a dobozmutatót. Ezt magam elé veszem. Hát az eleje az ugyanaz, mint a doboznak az eleje. Semmi extra. Egy kis tengelyelen méretarány. És akkor itt már látjuk is, hogy A és B verzió, tehát amelyiket meg akarod építeni. Igen, a 30. oldalig mutatja magát az Optimus robotot. Szóval nem át fog alakulni. És utána meg a maradék a kamion. Igen. És akkor van egy A, meg akkor az lesz a B. Igen, pontosan, az meg a B. Hát ez itt. Ez egy kis matrica. Aha, érdekes. Nem tudom, ez furcsa. Lehet, hogy egy ilyen instrukció, javítás, igen, hogy bele van egy külön kép matricával. De nem itt de is. Nem ott is. Érdekes. Akkor ez lehet, hogy több helyen lesz. Vagy csak ennél a 2 oldalnál. Hát, ott sikerült ott kinyitnod. Igen. És akkor a 30. oldalhoz napozunk csak vissza. Aha, igen, tehát itt kezdődik ismét. És akkor itt meg a kamion. Hát akkor el kell dönteni. Először az egyiket, utána a másik. Igen. Mindkettőt be fogjuk mutatni, mert annak úgy van értelme. Szerintem. Ezt nem is olyan nagyon bonyolult szétszedni, vagy visszabontani annyira. Hát figyelj, hogy nézem, 50 lépés, amúgy 51 lépés a kamion. Sokkal több szerintem az Optimus verziós, az 54, szóval és igazából. Itt várj egy picit. Matrica? Vagy printeltelem? Hát én ahogy nézem, hogy printeltelem, mert matricát nem láttam. Nem, én sem. Nem tudom, hogy el van rejtve benne valahol, mert láttam már, hogy elrejtik a... Volt már olyan, igen. De így most hirtelen, hogy megnéztem. De nem, nincs benne matrica a útmutatóban. De printelbe se látok hirtelen, érdekes. Hát lehet. Ebben sem maradt nincs semmi. Az üres. Ez tök üres. Na mindegy, mert hogy az olyan volt ott, nem? Számodra is, mint hogy ott print. Ja, és partlist van a végén. Igen, van egy partlistünk. Végén, de ott sem mutat, mert hogy itt is. Nem, azt nézem, itt hogy nincs printelve, nincsen. pedig itt is a kamionnak a végénél is. Ez olyan, mintha matrica lenne, nem?
Hát érdekes, mert számozott. Mert is csak mutat. ez lesz a kamionnak a... Igen, számozást mutat. Akkor lehet, hogy valahol itt van benne a matricára. Viszont akkor jó bele van ragasztva. Na mindegy, majd meglepetés lesz, hogyha esetleg kihullik. Úgyhogy akkor mindenképpen lesz 2 bemutató, nem lesz itt külön fázis bemutatás, mert tök felesleges. Hát 50 lépés hanem először ez... megnézzük mindjárt az Optimusos verziót, másik is Optimus jó, na szóval értek, és akkor utána pedig megnézzük a kamionos verziót. Szerintem ez így jó lesz. Legyen úgy. Oké, szóval jövünk mindjárt. Meghozta Csabi az első formot. Jó, hát első ránézésre kicsit furcsának tűnhet. Hát ez egy gyerekjáték. De igen. És szerintem annak várni, tökéletes. Annak kiváló első osztály. Épp most taglaltam Zolinak, hogy itt már nincs különbség. Tehát ez már, ha szabad kimondom, hogy ez egybe Lego. Minőségben, építhetőségben, masszivitásban minden. Abszolút. Hát igen, a Kadamára már odaért. Elmondhatjuk. Azt nem tudom, hogy ez pontosan mikori készletük, de hozza azt a minőséget teljes mértékben. De ránézésre is. Igen. Színekbe, érzetre, hogyha megfogja az ember. Igen, azért elég masszív is, tehát nem egy hiába mozgó alkatrészek vannak rajta, meg ilyen izületek, igen. Meg mindenféle tehát ilyen. lehet körbe mozog, még itt is lehet mozgatni, azt néztem. Tehát álligathatja. Tényleg gyerekeknek. Igen, a gyerekeknek ez kell. Persze, hát hogyha ez mozgatja, ne hújjon szét. Hogyne, hát azért ugye csak így óvatosan. Igen. Tud ez gyorsabban is menni. Igen, és nem borul el. Előbb próbáltuk. És nem borul el. Előbb majdnem kilőttük, igen. És neki ment a laptopnak, és nem esett le róla egy darab nem. se. Pedig felborult. Úgyhogy teljesen sokkal jó. gyorsabban is tud menni. Igen, tehát van benne erő. Na, majd tegyünk egy próbát. Itt az asztal mentén. És ez még mindig nem a maximális nem. sebesség, de láthatjátok, jól megy a kerekeken, nem akad, körbeforog. Megvan igazából az Optimus forma itt a felső testnél, tehát rá lehet simán mondani, és meglettek a matricák. Megtaláltuk. Ugye itt kerestük égre földre az útmutatóba, és csak benne voltak, csak ugye pici matricák. Igen. És még arra is figyeltek, hogy még itt vannak a kis autórészen. Igen. Nem tudom, mint a ilyen kis turbó. Hát lenne. Nem is tudom, hogy kibufogó, de... majd a kamionnál adnak. De vagy valószínűleg lesz, de... úgy lesz. Úgyhogy azt kell mondanunk, hogy azt, amire hivatott, azt hogy gyerekek játszanak vele, mert ez a 250 darabos, ez nem felnőtteknek, meg nem kiállítási darab, ahhoz ez tökéletes. Teljességgel. Abszolút. És mondtad, hogy sok elem kimaradt. Igen, maradt ki legalább, vagy hát én ahogy néztem, vagy 60-70 darab elem, az majd mind a kamionhoz fog kelleni a másik formájához a Optimusunknak. Még arra is figyeltek, hogy még itt a szájánál, tehát hasonlít. Igen, amúgy tényleg van csinálva. Optimus. Talán itt a hátulja egy picit csupasz, meg hogy látszanak hát az... De megint azt mondtam, hogy nem kiállítási nem, ez nem azt hivatott. Néhány kis technikelem, hogy masszív legyen az alja. Igen, a maga a hátrahúzó mechanika az ugye egy masszív elem, egybe van, a köré kellett technikfelemeket építeni. Igen, ez itt van benne, és akkor... És onnan tetőről, a teteje pedig, tehát a felső teste az már system alkatrészek. Ez 360-ban igen. forgatható. Tök jó. Úgyhogy már eddig is jó. És akkor a másik formája, ugye megint egy bónusz, az meg majd egy kamion lesz. Azt mindjárt láthatjátok szintén. De eddig elégedettek vagyunk. Meg hát volt már minőség ellenőrzés. A kisfiad révén, és ő se tudta. Nem tudta szétrombolni. Nem tudta szétrombolni, nem tudott kifogni rajta, úgyhogy ez tök pozitívum. És már említettük, hogy ahhoz képest az ára is. Teljesen elfogadható. Teljesen baráti. Teljesen elfogadható. Azt hiszem, hogy ilyen 8000 fölött van, ugye az, meg. Igen, azt hiszem, igen, az építőjáték.hu-n is, ahol van. Igen, akiktől kaptam. Ott nem éri el a 9000 forintot. 250 darabos. Két alakrakható ki belőle, és hátrahúzhatós, tehát gyerekeknek ez egy tökéletes ajándék. Lehet, akik szeretik a Transformers-t vagy a robotokat. Na, de mindjárt nézzük a kamiont is. Optimus elnyerte a kamion formáját, hogyha lehet ezt mondani. Így előjáróban annyit, hogy nekem ez jobban tetszik, mint a másik verzió volt. De lehet csak azért, mert egyébként a járműveket egyébként is kedvelem, meg ugye a másik egy picit elvontam. Igen, egy kicsit elvontam. Az, hogy azon a 4 keréken van lényegében Optimus, de tök jó. Azt kell mondjam. Abszolút. Kamion, megvan az a csőrös kamion forma. Igen. Teljességgel nagyon jó. Jók a matricák. És akkor ezek a matricás elemek
ezek nem voltak rajta a másikon. A tető egyedül, a többi az rajta, rajta volt, és akkor ugye bele kellett építeni. Igen. Azt a motorház tető, mint ami van, azt... Teljesen szét kellett bontani? Teljességgel. Vissza nullára, így van. Nem is nagyon maradt egyben semmi az Optimus, a robot verzióból. Fél Optimusból. Hát abból nem is nagyon maradt semmi egyben. Azt vissza kellett bontani, rengeteg alkatrészt fel kellett abból használni ehhez. Nyilván maradtak is ki alkatrészek ismételten az Optimusból, a félrobotból, amik a kamionhoz ugye nem kellettek. De összeépítésileg ugyanazt ugyanaz teljesen. Nagyon jó követhető az útmutató, meg amit már korábban is említettem. Tök jól néz ki, tehát hogyha tényleg nézitek, maga ugye az orrész, lökhárító. Nagyon jól eltalálták. Jók a kerekek, ugyanúgy megvan a hátrahúzós funkciója. Igen, masszív, amúgy tök okosan meg van csinálva ez a két kipufogó itt a hátul, vagyis oldalt. Szerintem tök jó is. Nincs összekarcolva halálra a szélvédő, de annak köszönhetően, hogy külön van csomagolva, vagy a kada. De most a fantasztikus 4-es Baxter Buildingnél, amit építek, ott úgy van, hogy ugye minden üveg ablakrész az egybe van ömlesztve a többi elemmel, igen, és hát az sajnos az megsínli, mert azon ott vannak. Igen, ez különben volt csak a szélvédő maga csomagolva, bár láttam már olyat is korábban, hogy fólia volt rendesen a szélvédőn, ezen nem, de teljesen jó állapotban. És akkor így éppen is van. És akkor itt van maga a pullback kis motor, úgymond. Igen. Jó, nagyon jó. Tényleg tök jó. És hát ugye minden kis stadocskán ott vannak a kadák, és hát a nagy részén ott van a kada, mint eddig. Teljesen rendben van. Kint is megy egy nagy gép, ha esetleg halljátok, csak úgy stílszerű legyen. Igen. Hát most ez csak szőrszálsragatás, ne vegyétek. Én az ilyeneken szoktam egy icipicit kötözködni, de most valószínűleg itt tudták megoldani, hogy itt fent ez a... Igen. Van egy piros díszítő sáv, és akkor igazából ilyen egyszer-kettes slope elemek vannak, meg közötte van egy egyszer egyes. Hát most lehetett volna 3 darab egyes. Igen, tehát hogy akkor lehetett volna középen 3 darab egyes, hogy legyen egy kicsit szimmetrikus. De ezek ilyen kis tervezésbeli kis apróságok, ami esetleg... Gyerekeknek szólt. De csak tényleg az, tehát valószínűleg aki a célközönsége, az nem fog emiatt kötözködni. Nem, abszolút. Nem fog. Úgyhogy jól működik a funkciója, amire szánták. Az tök jó. Nem fognak szenvedni vele a gyerekes az összeépítéssel, mert nem esik szét. Nem, meg nagyon jól követhető. Én azt mondom amúgy, hogy ha van hozzá affinitás, 4-5 éves kortól simán össze is rakja amúgy a gyerek. És stabilan játszható is. Igen, abszolút. Úgyhogy tök jó. Igazából akkor olyan negatívumot nem is nagyon tapasztaltál. Egyetlen egy dolog volt, ami nekem hiányzott, az egy szétszedő. Ehhez a készlethez. Alapvetően, nem volt mellé csomagolva. Igen, alapvetően van. Mivel szét kell szedni ahhoz, igen. És ugye mivel, hogy mondtam is, hogy az előnye, ami a hátránya volt a jelen esetben, hogy ugye nagyon jól illeszkednek az alkatrészek, és egyszer-kétszer azért úgy túl jól, és a köröm az úgy megsínlette, de nyilván nem az első készlet, akkor van otthon szétszerűt tudod használni, de hogy ehhez a készletet nem csomagoltak, ez már tényleg csak ez ilyen nagyon logikus lenne, mivel 2 az 1-ben, és igazából szét kell szedned, akkor egy elem szétszedő, még mellé csomagolható, ez elég sok háztartásra megtalálható. De ezt azért nagyon... Hát megint még azt furcsáltam, hogy nincs ajtó, de ez megint már csak az apróság. Igen, a kisfiam is ugyanezt kérdezte, hogy apa, ennek miért nincs ajtaja. Hát, hogy ezt akár egy-egy kis elemmel meg lehetett volna oldani, de ez már megint csak a kötözködés része. Úgyhogy összességében mi, azt láthatjátok, ezzel a kis készlettel, mint apukák is teljes mértékben elégedettek vagyunk, úgyhogy csak ajánlani tudjuk. Úgyhogy köszönjük szépen az építőjáték.hu-nak, hogy megdobtak ezzel a készlettel, mert tényleg tök jó minőségi. Videó leírásában megtaláljátok hozzá a linket, mi csak bátran ajánlani tudjuk, hogyha valaki... Karácsonyi ajándéknak is akár tökéletes lehet, mert a funkcióihoz képest, mint ahogy mondtuk korábban is, az ára sem egyáltalán elszáll. Nem. Úgyhogy teljesen jó. Ha tetszett a videó, akkor iratkozzatok fel a csatornára, dobjatok rá egy lájkot, kommenteljetek, mert az mindig jó, hogyha érkezik visszajelzés, és hamarosan érkezünk a következő videóval. Vigyázzatok magatokra ebben a szeszélyes őszi időben, és nézzetek vissza, mert jönnek a tartalmak, remélhetőleg egy kicsit sűrűbben már, hogy ketten vagyunk, és én úgy látom, hogy ez már így tök jól alakul, azon meg halad ez a dolog. Igen. Vigyázzatok magatokra, köszi a figyelmet, szép napot nektek, sziasztok! Sziasztok!